Külön köszönöm a sajtó képviselőit, akik megjelentek. Hiányolom a Kincstári tévét, gondolom fontosabb dolguk van. Külön köszönöm a kínai igazságügyminisztérium szakembereit, Hong urat, aki 25 éves barátom Kínába, különböző üzleti dolgokon keresztül, igazgató urat, az intézet igazgatóját és a helyettesét. És köszönök minden jelenlévőt. Engedjék meg, hogy egy-két mondatban megköszönjem a Petőfi Bizottság tagjainak, akik 25 éve együtt dolgoztunk egy nagy cél megvalósításán. Ugyanazok a személyek vannak, 4 kivételével, akik meghaltak időközben. És engedjék meg, hogy külön megköszönjem azoknak a sok magyar embernek a segítségét, akik ebbe a Petőfi kutatásba közreműködtek nekem. Egy-két személyt ide hívtunk, hisz nem férne ebbe a terembe. Dr. Lammer András urat, a Szamosvölgyi urat, és hosszú lenne a lista, felsorolni mindazt a személyt, akik kockázatot vállalva, de támogatták ezt a kérdést, mert hittek benne. Egy mondatban szeretném határozottan leszögezni, hogy a Megamord Petőfi Bizottságnak semmilyen szinten, semmilyen köze nincs a Magyarok Világszövetségéhez. Sok okom van arra, hogy ezt most én önöknek itt bejelentettem, ez már korábban is megtörtént. Nem panasznapra jöttünk ide, csak egy mondatban szeretném elmondani, hogy külföldi segítséggel és magyar producerrel fog készülni egy komoly dokumentumfilm, amelyikben név szerint a miniszteri rangok megjelölésével, miniszterelnök megjelölésével világosan föl fogjuk sorolni mindazt a negatív dolgot, amik a Petőfi kutatás 25 év alatti megakadályozásáért a mindenkori hatalom tett. Biztos megvan az okuk, hisz ha előveszem a 12 pontot, azt hiszem, hogy minden egyes pontja ma is aktuális. Legfontosabban a sajtószabadság. Erre a kabátra azt mondja a kincstári sajtó, hogy fehér, hajlandók vagyunk elhinni, ha sokszor mondja. Biztos a szemünk rossz. Tehát igen, félnek Petőfi szellemétől. Ezért is volt az a sok akadály, amit a Petőfi kutatás befejezése elé gördítettek. Csak címszavakba, és akkor ezzel a panasznapot be is fejezem. Tönkre akarták tenni a Moszkvai Tudományos Akadémiánál a csontokat. Meghamisították a méreteket. Többször el akarták tüntetni, lopni tőlünk. Megbízásom alapján 5 éve visszatemettek egy földi maradványt Szibériába, mintha befejeztem volna a kutatást. Kínába megjelentek átvenni a szakértői véleményt, megbízásomból. Ezért kellett most nekem 7 órát tartózkodtam Sanghajba, 3 napot utaznom, hogy én vegyem át a minisztériumból ezt az egész dolgot. Megerősödött a fenyegetés. Kiskörösön ugye felgyújtották a kocsit és eszméletre vertek. És sorolhatnám, de mindez eléri a végzet, az igazság az fölül fog keveredni. Találnak abba a fekete könyvbe egy operatív feldolgozási tervet velem szemben.
Ha ez a kommunista rendszerben történik, megértem. De most történt a Boros belügyminisztersége alatt, olvassák el. Tehát lényeg az, hogy nem változott itt semmi, uraim, ezért kell a Petőfi Sándor és a szellemisége. Ennyi volt a panasznap, majd az operatív dokumentumfilm, ahol gondosodok róla, hogy minden miniszter, aki azt mondta, nem érdekli a Petőfi, név szerint szerepeljen. Gondosodok róla, hogy mindaz a nem méltó dolog, ami a Petőfivel kapcsolatban történt, az ott napvilágot lásson. Egyetlen egy ember ellen teszünk feljelentést, Kovács régész ellen. Nem tudjuk még megfogalmazni, hogy milyen címen, tudományos bűncselekmény vagy valami, hisz nem csak, hogy meghamisították a történelmünket, hanem még mai nap is ápolják a hamisított történelmet. Ennyi volt a panasznap, és inkább örüljünk. Hölgyeim és uraim, nagyon örülünk annak, hogy pontot tudunk tenni 25 év elkezdett munkának a végére, de nem vagyok olyan nagyon örömmel, mert ezután jön még a java. Úgy gondolom, hogy nem kell 25 év ahhoz, hogy el tudjuk temetni Petőfi Sándort. Mert annyi idő már nekem nincsen, hisz 70 éves leszek ma már, és igazán nem akarok 25 évet még arra tölteni, hogy ne maradjon már a földtetején a világ szimbóliuma. Ezért az örömről annyit, hogy nagyon rossz, amikor a Moszkvai Tudományos Akadémia elnöke azt mondja, hogy nem érdekli a magyarokat a Puskinjuk, szó szerint nekem. Nagyon rossz, hogy most Kínában voltam, és jobban örülnek annak, hogy itt tartunk, mint mi, magyarok, amire büszkék lehetnénk arra a fiatal emberre, aki megálmodta azt, amire ma is szükség van. Ezért az én örömömet egy kicsit bánat is övezi, hisz nem biztos, hogy végig tudom már csinálni, mert nincs 25 évem, hogy befejezzem ezt a dolgot. El szeretném tény szerint mondani azokat az állomásokat, amik történtek. Ugye Barguzinba Spéter Erzsébet segítségével, nem tudom, tudják-e, ki volt a Spéter Erzsébet, egy magyar asszony, Isten nyugosszalja, segítségével az amerikai hadsereg patológusaihoz, a Clevelandi klinika orvosaihoz, a DNS vizsgálat professzoraihoz. Azt hittük, hogy az a legmodernebb DNS vizsgálat, amit akkor Amerikában kitaláltak. Eljutottam. És az ő segítségükkel Szibériába mind az összes 12 külföldi tudóst és a kiszeli professzort ugye kivittük. Akkor ott a helyszínen, illetve mielőtt elmentünk, ők megállapodtak jegyzőkönyvbe. Felsoroltak pontokat, hogy farkasfog, vérbetegség és különböző jelek, ez körülbelül 20 vagy 21 ilyen ismertető jelet leírtak jegyzőkönyvbe, hogy az lesz a Petőfi, akin azra megtalálják a földi maradványon. És mit ad Isten, ugye, azt nem sorolom el, hogy a Kosygin miniszterelnök majdnem letartóztatott a Kremlbe, mert egyre akart adni engedélyt, egyre, hát én hiába mondtam, hogy 3 temetőt kell találni. Nekünk nincs egy, ha tudnám, hogy melyik az az egy, ugye könnyű lenne, de egy csellel azért fölástuk az összes temetőt. Lényeg az, hogy amikor megtalálták a Hetessárú sírba, akkor nem csak azt a 21 ismertető jelet, sokkal több azonosságot megtaláltak, és akkor egy orosz-magyar nyelvű dokumentumban leírták, hogy a hagyományos módszerekkel Petőfi Sándort találtuk meg. Önök most megkapták ezt a dokumentumot abba a fekete kis könyvecskébe. Na, 2 nap múlva Magyarországon bejelentették, hogy nő. Pedig a csontokat senki nem láthatta, a kulcs nálam volt, mert Szibériába is el volt zárva. Miért is tudták ezt bejelenteni? Sajnos, akkor még zöldfülű voltam, nem tudtam azt, hogy vihettünk ki egy olyan adóvevőt a kommunista rendszerbe 10 000 kilométer, ami a közvetlen tudtunk Magyarországra beszélni. Úgy, hogy a beépített ember volt az állam részéről, a Petőfi Bizottság egyik tagja. De nem csak egy volt, sajnos, és az az ember után államtitkársággal honorálták neki a jó munkáját. Hanem volt egy régész is,
aki kisdoktori címet kapott a Tudományos Akadémián, hogy eltüntesse a hajkincset, hisz mi úgy gondoltuk, hogy a hajjal rögtön azonosítani tudtuk, de hát egyszerűen eltűnt a ásatás közben. Aztán kiderült, hogy hova is tűnt, ez most már így utólag tudjuk. Ezek után, miután kétségbe vonták ezt az első vizsgálati jelentést, Moszkvába kikényszerítettünk egy tudományos konferenciát, ahol sajnos a mi tévénket, a kecskeméti tévét kitiltották, de hát ugye már megőszültem, nekünk volt egy másik kameránk, akik más emberek használnak, titokban mindent fölvettünk, ma is megvan, úgyhogy majd a dokumentumban ez fog szerepelni. Kitörték a farkasfogat, majdnem futballoztak a fejével, a méreteket meghamisították, ma is dokumentumok állnak rendelkezésre, mindenhogy igazolni akarták utólag a nő dolgot. Ez ugye nekünk adminisztráltuk megvan, majd többször letartóztatták a csoportot, eltulajdonították az egész ládát, és kénytelen voltam bizonyos szívességeket kérni és kicsempészni az Egyesült Államokba, Szibériából a csontokat. Ott elkezdődött a DNS vizsgálat sorozat, sajnos Demszky úr és ugye a főpolgármesteri hivatal tett róla, hogy befolyásolta az egyik antropológus, orvost kint, aminek eredménye ilyen nem egész egyértelmű szakvélemény született. Én sem akarok egy burját embert eltemetni. Éppen ezért úgy döntött a Petőfi Bizottság, hogy fölássuk a Kerepesúti temetőben levő sírt, és akkor a DNS vizsgálattal kétséget kizáróan be fogjuk tudni bizonyítani, ugye, hogy most gyakorlatilag akkor milyen csontot hoztunk haza. Na ez a sírásás 10 éves pereskedésbe került, pereskedtünk a belügyminisztériummal, 5 év múlva kiderült, hogy nem ő az illetékes. Pereskedtünk a főpolgármester Demszky úrékkal, kiderült, hogy nem ők az illetékes. Majd hoztak egy kegyeleti bizottságot, igen tisztelt Boros úr elnökletével, és a kegyeleti bizottság még nem járult hozzá sírbontáshoz. Na akkor ott voltunk, ahol a part szakad. Akkor elkezdtünk kutatni Európába Petőfi Sándor leszármazottai iránt. Hála Istennek egy jó pár rokon él, közjegyzőjogirat, halott ilyen születési anyakönyvi kivonat, családfa, tehát kétséget kizáróan közjegyző előtt beigazolva, hogy ők a rokonai Petőfi Sándornak. Most már akkor azon gondolkodtunk, mit tegyünk. Ezek a rokonok közjegyző előtt vért adtak, és nagy kockázat mellett bizonyos kínai ismerettségemen keresztül Hong úrnak a segítségével elértünk a kínai igazságügyminisztériumhoz, és azért a igazságügyminisztériumhoz, hogy nem akartunk a portással tárgyalni. Tehát ugye egy minisztérium, egy igazságügyminisztérium nem mindenütt úgy működik, mint Magyarországon. Benne van a nevében, igazságügyminisztérium. Annak van különböző intézete, akik a balesetek, a bűnügyek és egyéb kapcsán egy körömből sok mindent meg tudnak állapítani. A minisztérium megbízott egy intézetet, az intézet pedig 10 Kína legkomolyabb szaktekintélyét bevonta a vizsgálatba, és nagy örömömre bebizonyították, hogy 99,9%-ig azonos a Szibériából hozzájuk átadott csontminta, és a kettő rokont kiválasztottunk, akik önként a közjegyző előtt vérmintát adtak, és ez a vérminta, a két vérminta, és a Szibériából 10 000 kilométerű hozott csontminta 99,9%-ig azonos. Az apasági perben már ha 80% fölött a genetika egyezik, akkor már azért a gyerek. Ez 99,9%. Elfelejtettem egy eseményt, hogy amikor nem engedték a Kerepesúti temetőbe fölbontani, akkor Kondoroson óriási földterületet vettem,
hogy ásatásokat tudjak végezni. Azért, hogy az István öccsének megkeressük, mert Mendemonda bizonyította, hogy ott van valahol eltemetve egyetlen egy ember, mivel ő munkáltatótiszt volt, aki tégla sírba van eltemetve. Megkerestük a téglasírt egy óriási földterületen, meg is találtuk, a csontokat is megtaláltuk, de sajnos használhatatlan volt a DNS vizsgálatra a csont. Nem bántam meg, hogy óriási erőfeszítéssel és ásatás miatt büntetés sorozatát kaptam, mert kiderült, hogy arra is kellett volna. Hiába volt akkor már föld az én tulajdonom, mert előbb megvettem, hogy a saját földömön úgy gondoltam, olyat ások, amilyet akarok. Nem egészen így van ez, ha a jog úgy akarja. Lényeg az, hogy nem könnyű volt az út végig menni ezen a úton. Hát most ott vagyunk, hogy vannak dokumentumaim, eredeti példány 3-4 helyen, mert furcsa dolgok történnek az utóbbi időben. Egyrészt Kiskörös környékén furcsa dolgok történtek személyemmel, és mióta a belügyminisztériumból hozzám fújta a szél egy ilyen szigorú megfigyelési dokumentumot, amire most adok önöknek is, azóta még jobban ügyeltem, hogy több helyen legyenek azok a dokumentumok. Ha véletlenül az egyikkel valami történik, azért még a másik eredeti példány meglegyen. Tehát egyértelműen, kétséget kizáróan bebizonyosodott, hogy Petőfi Sándort találtuk meg. Most kellene mondanom, hogy szeretnék egy perces tiszteletet adni dr. Kiszeli István antropológusnak, aki meghalt, Nehéz Mihály műfordítónak és írónak, Saub Imre, dr. Saub Imre, azt hiszem orvosnak, és mindig elfelejtem, Pécsi István, akik közben meghaltak. Kérem önöket, egy percet áldozunk áldozatos munkájukért. Köszönöm szépen. Igen. Tehát az a lényeg, hogy megvan a Petőfi Sándor, most mondhatjuk, ezért el kell, hogy mondjam önöknek, reggel 8-tól még nem kezdődött ez a sajtótájékoztató, egy rendkívüli Petőfi bizottsági ülést tartottunk, mert nálunk van demokrácia. Megkaptam azokat az engedélyeket, amiket most bejelentek önöknek a bizottságtól. Először is előre figyelmeztettem a bizottságot, és magunkat is, hogy most jön még csak a neheze. Most képzeljék el, azok a hatalmasságok, akik a mi adónkból visszaélnek a hatalmukkal, és mást akarnak tanítani a gyermekeinkkel. Nem akarják szembeszállni a Petőfi mitosszal, hisz a Petőfi a zsarnokság, az elnyomás, a kizsákmányolás, az egyenlőtlenséggel szemben emelte fel szavát, és ha most aktuális, de az én tanácsaimmal áttekintettük, elmondom, megkértek, hogy ne menjek a 15-én az utcára. Nem az utcára, bizonyos tüntetésre. Nem is akartam, mert nem aktuális most még ez. Fél év múlva hívni fognak, mert akkor lesz aktuális a Petőfi alapján itt rendet tenni ebbe az országba. Éppen ezért fókuszálunk örömünkbe és félbánatunkba arra, hogy mit tegyünk a csontokkal és a magyar emberek segítségével. Hogyan fogjuk majd eltemetni. Ezért a Petőfi Bizottságban döntött, hogy létrehoz egy alapítványt. Az alapítványnak a fő célja, hogy egy kegyeleti bizottságot hozzon létre magyar emberekből, majd elmondom hogyan. A kegyeleti bizottságnak 1 éve van, hogy megszervezze a Petőfi temetést. Majd fogok hozzá mondani egy kanadai történetet, és teljesen meg fognak lepődni. A Petőfi Bizottságnak, a kegyeleti bizottságnak az a célja, hogy magyar emberek közreműködésével eltemetsük tisztességesen Petőfi szelleméhez, munkásságához méltó módon.
eltemessük Petőfi Sándort. Fel kell újítani a Kerepesúti temetőben lévő síremléket. Nem kell a Borosféle Kegyeleti Bizottság és a magyar kormány engedélye. A Petőfi Bizottság föl van hatalmazva, mert nem műemlék a Kerepesúti temetőben lévő síremlék, és mint nem műemlék élnek a leszármazottak, tehát a leszármazottak döntönek a sír hogyan járul. Fölöslegesen pereskedtettek velem 10 évig. Ezzel, azzal, mikor a rokonok döntönek. Én döntök édesanyám sírja fölött, hogy mikor újítom föl, vagy mi lesz vele. Most vegyük úgy, hogy én vagyok fölhatalmazva a Kerepesúti temetőből síremlék, és az lesz a legszebb síremlék a Kerepesúti temetőbe. Ez az alapítványnak a második feladata. De a legfontosabb, hogy ápolni kell Petőfi Sándor szellemiségét. Létrehozunk egy ilyen emléknapot, amikor a legszegényebb tanyasi diák, ha nagyon jól tud szavarni, vagy jó verset tud írni, akkor az díjat kapjon, ösztöndíjat kapjon, hogy tovább tanuljon. Mert akkor volt értelme Petőfinek mindezt, amit ő tett, megtenni, hogyha gyermekeinknek tovább visszük. És hogyha mi hülyeségeket tanítatunk a gyermekeikkel, hanem a múltunkat, nem a szabadság szimbólumának a dolgait tanítatjuk, akkor mi lesz velünk majd? Ki fogja a magyarságot föntartani, hanem a diákjaink. Ez is a feladata lesz a Kegyeleti Bizottságnak, illetve az alapítványnak. Feladata lesz egy dokumentumfilm elkészítése. Nagyon nagy emberek jelentkeztek, akik közel vannak a kormányhoz, de mi nem kizárólagosságot akarunk. Azt akarjuk, hogy valóságban az történjen, ami történt a Petőfi kutatással. Szégyenkezzenek azok, akik irodalmi bűncselekményeket követtek el, amikor akadályozták ezt a kutatást. Az biztos, hogy a valóságra, a dokumentumokra alapozva le fogjuk írni, nem hogy X-et teszünk, vagy kitakarjuk, mint a képernyőnél, 10 milliárdot lopott, és kitakarják az arcát. Hanem odaírjuk, hogy ilyen beosztásban volt, és ez a neve, és ezt mondta. Akkor legközelebbi kulturális miniszter meggondolja, hogy mit mondjon, ha egyszer vállalta azt a nemes feladatot. Egy könyvet írunk, egy dokumentumkönyvet. Itt van közöttünk az az író, aki írja azt a könyvet, ami dokumentumokra lealapozva lesz, abba a könyvbe megírva világosan, fehéren, feketén minden, ami a Petőfi kutatás kapcsán történt. Hisz több bizottság vezetője, ma is itt ülnek ketten, akik az állásukból el kellett menni a Petőfi kutatásért. Hol élünk, uraim és hölgyeim? Lényeg az, hogy létrehozzuk ezt a Petőfi bizottságnak egy alapítványát, és ez az alapítvány lesz az, aki tovább viszi. Mert én akkor fejezem be a munkámat, ha eltemettük a Petőfi Sándort. Ha nem lennék 70 éves, akkor bizonyára más lenne. El kell mondjam, hogy mai gyűlésen a Petőfi Bizottság úgy döntött, hogy nem alakítjuk párttá egyelőre Petőfi Bizottságot. Majd amikor eljön az ideje, fél év múlva már egész más lesz a helyzet, ha az erőlejelzések mind beigazolják. Úgy döntöttek a bizottság, hogy nem megyek ki a térre, nem azért, mert megfigyelmeztettek vagy kértek, mert így döntött a Petőfi Bizottság. Most még nem aktuális. Egyelőre nekünk más dolgunk van, hogy eltemessük a Petőfi földi maradványát. Kitaláltunk és ezt én nagyon komolyan gondolom, nem szlogent, egy javaslatot, és ki is fogjuk próbálni. Én azt mondom, és a Petőfi Bizottság azt mondja, hogy Petőfi Sándor pártokon, vallási hovatartozáson fölül áll. Lehet zsidó, cigány, lehet katolikus, református, ha igazi magyar állampolgár, annak mindenkinek köze van és joga van a Petőfi Bizottság, Kegyeleti Bizottságába jelentkezni. Ha éppen ért a temetéshez, ha éppen kedve van a temetésbe segítkezni, és nem azt nézik, hogy milyen párttagja, nem azt nézik, hogy milyen vallása van.
hova tartozik az, hogy magyar ember legyen, magyar állampolgár, mert nekünk kell magyaroknak ezt megoldani, ha a kormány nem volt ideje most se válaszolni a mi kérésünkre, de ez nem az első. Nem baj, most már tudjuk, hogy nem számíthatunk rájuk. Nagy a világ, magyarság, és el fogok mondani egy történetet, egy kanadai esetet, ez napokban történt, és úgy gondolom nem vagyok egyedül. És fel fogunk kérni magyar állampolgárokat, hogy jelentkezzenek a Kegyeleti Bizottságba. Ma ugye az internet nagyhatalom, külön honlapot részesítünk, kapcsolatban tudunk egymással lenni, és megalakítjuk ezt a Kegyeleti Bizottságot. Ugyancsak kérelemmel fordulunk a szobrászokhoz, a sírkészítőkhöz, hogy aki hozzá tud tenni az ő munkájával, akkor ő jelentkezzen, hogy a legszebb síremlék legyen, büszkék legyünk, hogy ezt mi magyarok csináltuk, azt a síremléket. Ezt szerettem volna még így mondani. És most kérek fel minden magyar embert így a tévén keresztül, jelképesen fogják meg egymás kezét, mindegy, hogy cigány, vagy zsidó, vagy katolikus, és fogadjuk meg, hogy közösen, mi magyarok, bebizonyítsuk a mindenkori kormánynak, hogy meg tudjuk oldani ezt a feladatot, hogy el fogjuk tisztességesen temetni Petőfi Sándort, és a Petőfi nevéhez méltó módon ápolni fogjuk a Petőfi, nem mondom, hogy kultuszt, a Petőfi mimbuszt, így mondanám, mert Petőfi Sándor a világszabadság szimbóluma. 260 helyen Petőfi szobor van a világban, nem ilyen kis falura gondolok, országban, és nagyon kellemesen csalódtam Kínába, hogy ő nekik jobban érdekli a Petőfi Sándor dolga, hisz nem véletlen, hogy ők most itt vannak. Azt sem, hogy a kínai tévé rögtön elkezdte forgatni azt a dokumentumfilmet, hisz őket érdekli a világszabadság szimbóluma. Nekik értékes mindaz a gondolat, amit Petőfi Sándor valamikor megfogalmazott. Úgy gondolom, nekünk, magyar embereknek értékesnek kell lenni, de nem a hatalomnak, mert ez ő ellenük szól. Nem ő ellenük szól, csak ők félnek attól, ha véletlenül ezt a 12 pontot beváltanánk, akkor problémák lennének. Ennyit szerettem volna így röviden elmondani, és ezek után fölkérném a Kínai Igazságügyminisztériumnak a képviselőjét, hogy röviden, amit írásba is olvastunk, szakértői véleményt, szóban is indokolja önöknek. Köszönöm szépen. Ja, már elmondom a Kanadát, nem felejtem el. Parancsolja. Állva kérni. TV。各位女士、先生，大家好。 Hölgyeink és uraink, jó napot kívánok! 我们是中华人民共和国司法部司法鉴定科学技术研究所的工作人员。 Mi a Kínai Népköztársaság Igazságügyi Minisztériuma Igazságügyi Azonosító Tudományi és Technológiai Kutatói Intézetének munkatársai vagyunk. 我叫李成涛， Én Li Chengtao-nak hívják. 左边这位是边英南博士。 Mert kollégán边Yingnan-nak hívják. 下面我把本次的 DNA 检验情况做一简要介绍。 Szeretném röviden megismertetni önökkel a megkaroló Petőfi Bizottsága által megbízott DNS vizsgálatot. 2014年9月2日，裴多菲委员会向我所提出委托检验意向，随后从匈牙利布达佩斯发出快件，其中包含腿骨1块、血样2管。2015年2月5日，该快件送达我所。 2014. szeptember 2-án a Megamorf Petőfi Bizottság felajánlotta az intézetünknek a vizsgálati szándékot. Ezután elküldte Budapestről a gyors küldeményét, amely egy darab lábcsontból és 2 darab vérmintából áll. 2015. február 5-én egy gyors küldelmény érkezett meg az intézetünkbe. 该委员会授权人洪介国于2015年2月5日
前来本所确认委托要求，我们接受委托，成立了技术小组，随即对宋姐检材利用现代技术进行了 DNA 检验。比如这个到5号到嘛做的红建国屋，给他在12 február 5-én igazolta a megbízást az intézetünkben. Mi elfogadtuk, és azonnal kezdtük meg folytatni az elküldött vizsgálati minták DNS tesztelését. Az intézetünkben magas szintű igazságügyi főorvos csoportot szerveztük. A legkorszerűbb gépekkel és műszerekkel dolgoztunk. 根据委托人所提供的家族谱系图显示，2个血样的生源者为裴多菲·山代尔的母系后代，因此我们对宋姐样本的线粒体 DNA 地路谱高变区1和高变区2进行了测序。A megbízott által ellátott családfa táblázata szerint a 2 vérminta adója a Petőfi Sándor anyai rokonságának a nemzetéke. Ezért folytattuk a mitokondriális szekvenciát a DNS-D-LOOP hipervariábilis első és második regiójában. 结果显示，被检遗骨和2个血样的线粒体 DNA 在低路谱高变区1和高变区2的相似度均达到了99.2%以上。A vizsgálati eredménye azt bizonyítja, hogy a vizsgálati csontminta és 2 darab vérminta összehasonlításának a hasonlósága elérte 99.2 és 99.9%-ot a mitokondriális DNS-D-LOOP hypervariábilis első és második regiójában. 通过与数据库内高加索人种信息比对发现，与数据库内多数高加索人相比，被检遗骨与2血样更相似。基于目前的检验结果，我们认为遗骨生源者与2个血样生源者之间的生物学关系近于多数高加索人。 Az adatbázison belüli kaukázusiak információinak összehasonlításában észrevettük, hogy a vizsgálati csontminta azonosabb a 2 darab vérmintával. A jelenlegi vizsgálati eredménye szerint úgy véljük, hogy a földi maradványa adója és a 2 darab vérminta adója közötti genetikai kapcsolatok megközelíti a legtöbb kaukázusiakat. 谢谢大家。 Köszönöm a meghallgatást. Előbb elfelejtettem a kanadai dolgot, egy mondatba elmondom. Magyarországon gulágnapot tartottak a parlamentben, és nagy meglepetésemre megjelent nálam Kanadából 50 Magyarországról Kanadába, illetve Szibériából Kanadába gulákról elhurcolt hadifoglyok, vagy munkatáborosok. Ezek emlékművet állítottak Bajkáltónál, a síremlékünktől, amit én Kopjafát állítottam, tőle 400 kilométerre. De önök nem tudják, hogy engem nagyon tisztelnek a Burját Köztársaságban, nem úgy, mint idehaza, ugye kigúnyoltak, stb. És fölmerült a nevem ott egy ilyen ünnepségen, és úgy döntött a kanadai csoport, hogy átmennek, megnézik a Kopjafát 400 kilométerre. És így Ferdén állt a Kopjafa, és ugye 85 éves emberkékről beszélünk, de volt köztük jó mozgó 4 darab ember, ásót kértek és föl akarták állítani. És beleütközött egy koporsóba az ásó, kiásták, mindent kamerára vettek, így szereztem tudomást arról, hogy 5 évvel ezelőtt valakit megbíztam, hogy befejeztem a kutatást, és visszavittem egy földi maradványt a Burját Köztársaságba.
Na ez nem volt elég, ők egyből hozzám jöttek, mert másnap mentek a parlamentbe átvenni a Gulag ünnepségen valami emlék dolgot, és meg akartak győződni arról, hogy én valóban befejeztem a Petőfi kutatást. Akkor kaptam meg egy barra értesítést a Hongurtól, hogy saját kezembe adják át a jelentést, és ezt megmutattam ennek a kanadaiaknak. Hát a többit a kormánytól kérdezzék meg, hogy mi történt másnap a parlamentben, mikor ezek mentek átvenni a kitüntetést. Gondolkozzanak rajta. Hát nem szerettem volna a főnökök helyébe lenni. Ez az a kanadai történet, és Kanadába tegnap előtt hívott föl, kiküldtem a véleményt, már 500-nál tartanak, a szervezik a temetésre a kanadai magyarok beutazását. Engedjék meg, hogy irodalmi szempontból fölkérem Csang Csaba urat, őróla csak annyit szeretnék elmondani, hogy képzeljék el, hogy Szibériába mindenki farmerba, és ugye ilyen melós ruhába voltunk, és mikor én visszajöttem a Kremből az egyetlen egy engedéllyel, és megtalálták a 7-es számú sírba, mindenki farmerba van, a Csang Csaba pedig beöltözött Petőfi Sándornak, rendes kék ruhában, nyakkendőbe, úgyhogy, de senki nem tudta, tehát ő biztos volt abba előtanulmányok miatt, hogy talán nem tévedünk. Akkor megkérjük, hogy egy pár szóba foglalja össze a történelmi dolgokat. Hölgyeim és uraim, köszönöm a lehetőséget, és néhány gondolatot én is szeretnék elmondani, elsősorban a történelmi kutatásokkal kapcsolatosan. Nem megnyitni ezzel kapcsolatos vitákat, hanem arról szeretnék beszélni, hogy 1989-ben tulajdonképpen a Megamord Petőfi expedíció miért is ment Barguzsinba. Hogy voltak ennek korábban az irodalomtörténetben és a történelmi kutatásban előzménye. Igenis voltak, csak mindig sikerült a padló alá söpörni. Én Csang Csaba vagyok, és eredetileg bölcsész, középiskolai történelmi tanár, és ebben a minőségemben kerültem be a expedícióba 1989-ben. Annyit hadd jegyezzek meg, hogy 85-től foglalkoztam már ezzel a lehetőséggel, hogy Petőfi Sándor költőt sebesülten hadifogolyként Szibériába hurcolhatták. Más is foglalkozott vele, és kételkedett az ő segesvári halálába. Nagy kutatóm DNS András, Petőfi kutató, aki a művének a végére a következő megjegyzést tette. Senki sem állíthatja a holra pusztán Segesvár, és a mikorra, hogy pusztán július 31-e a felelet. De 1989. július 17-től, amikor a barguzini 7-es számú sírból előkerült ez az ominózus felet, már a bizottság azt állítjuk, hogy igen, nem július 31-e, hanem 1989. július 17-én megtalált csontlelet az azonos Petőfi Sándorral, aki nagy valószínűséggel hadifogságba, Szibériába 1856 májusban halt meg, és Barguzinba került eltemetésre. Azért indultunk el ezen a nyomon, mert Petőfi Sándor halála, végig tekintve a szakirodalmat, soha nem volt bizonyított. A költőnek a halálát hitelt érdemlő tanú nem látta, a költőnek az azonosítása nem történt meg, a holttestét, földi maradványait azóta sem találták meg a Segesvár környéki tömegsírok egyikében sem. Hát igen, a magyar tudományos világ egy része eléggé felháborodott ezen a híren, amikor megérkezett a hír kísérletve Magyarországra, hogy nagy valószínűséggel Petőfi földi maradványai kerültek elő, és a Morvai úr itt ecsetelte is, hogy sok minden történt az elmúlt 25 év alatt, hogy ismét ez a kérdés, ez a tisztázatlan, tudományos, történelmi kérdés a szőnyeg alá kerüljön. Hát köszönjük kínai barátainknak, akik mellénk álltak, hogy ez most már úgy néz ki, hogy nem sikerült, és végül majd megfelelő méltóképpen Magyarországon kerül nagy költőnk, a világszabadságnak tényleg szimbóluma,
eltemetésre. A gácsoskodásoknak elkezdődött, ugye az elején Morvai úr említette, hogy még nem is hoztuk haza a csontvágat, csak fotók készültek róla, már itthon megállapítást nyert, fényképek alapján, hogy takaros női csontváz. Bozák Tibor, az expedíciónak az egyik tagja, írt egy jó könyvet erről, amiben ez a női mítosz végig van vezetve. Tehát sajnos az volt a koncepció, hogy nővé kell nyilvánítani a feltalált csontleletet, akkor nem kell vele tovább foglalkozni. És ezzel kapcsolatban mindent elkövettek. Azt is elkövették, hogy amikor nagy nehezen 1990. januárjában a Magyar Tudományos Akadémia Petőfi Bizottságának részvételével ugye meg kellett vizsgálni a csontleleteket Moszkvába, és oda fel kellett szállítani. A csontlelet Moszkvába érkezése előtt nyilvánosságra hozták az eredményt, hogy nő. Holott a csontváz még nem is érkezett meg a szakemberekhez, akik ugye ezt vizsgálták. Hát néhány irodalomtörténeti és történelmi kérdéssel folytatnám még. Maga Szendrei Júlia Petőfi felesége soha nem hitte el Petőfi Sándornak a halálát. Erre számtalan bizonyíték van a irodalomtörténetben, Júliának a naplója, Júliának a levelezése. Petőfi kortársai többen mindvégig kétségbe vonták azt, hogy Segesvárnál elesett, és ennek oka az volt, amit az előbb felsoroltam, nem azonosították, nem került elő a földi maradványa. Hitelt érdemli tanú az ő meghalását, elestét ott nem tudta bizonyítani. Másik fontos dolog volt a Petőfi kérdés körül, amely a tudományos világ opponensei részéről elhangzott, hogy az orosz megszálló cári csapatok nem vittek el magyar szabadságharcból hadifoglyokat. Hát ez az állítás is már megdőlt, tekintettel arra, hogy most már egyértelmű, hogy Petőfi Sándorról beszélünk, hát ő is magyar szabadságharcos volt, tehát igenis vittek el. De nem csak Petőfit vitték el, ez volt az a másik nyom, amely látszani igazolta azt, hogy elvihették Petőfi Sándor Szibériába. 3 nagy csokra van ezeknek a legendáknak, nyilván itt mostan nincs lehetőség ezeket ismertetni, mégis kiemelném belőle egy Visnyevszky és Malinovszky lengyel száműzöttet, akik Magyarországon keresztül 1877-ben Svájcba utaztak, és ők hírt hoztak arról, hogy kinn a távoli Szibériában 1849-es magyar szabadságharcosok vannak, és ott van Petőfi Sándor is. Természetesen lehetne sajtóbeli kacsának nyilvánítani a dolgot, de amikor 1991-ben Zsiros Nehéz Mihály műfordító barátommal kinn voltunk Ulan-Udében, Csitába és Irkuszba levéltári kutatásokon, Visnyevszkynek az iratait megtaláltuk, tehát egy valós személy volt, valóban 30 év után Szibériából eltávozhatott, és ezáltal az ő általa itt elmondottak, vagy a újságos nyilatkozott, hitelesnek tekinthetőek. Olyannyira foglalkoztatta a magyar közvélemény Petőfi eltűnésének, elhurcolásának a problémája, hogy még parlamenti interpelláció is elhangzott annak idején ezzel kapcsolatban, sőt, szóba került esetleges magyar hadifoglyok elhurcolása még a berlini kongresszuson is, a magyar külügyi részéről történt meg ez a felvetés, és az orosz cárt írásban is megkeresték, hogy legyen szíves tájékoztatást adni arról, hogy vannak-e kint Szibériában elhurcolt magyar szabadságharcosok. Aztán az első világháborúban, azt követően magyar hadifoglyok többen is különböző legendákkal tértek haza. Sőt, volt, aki fényképet hozott Petőfi Sándornak a szibériai sírjáról. Mindezen próbálkozások rendszeresen szélhámosságnak, hamisítványnak és nem valótlan dolgoknak lettek Magyarországon állítva. Míg nem aztán a 70-es években a Magyar Tudományos Akadémia fel is. Ugyancsak jött egy információ, Lőrinc László keletkutatót megkereste Eliaszov professzor, aki kint 36-37-ben néprajzot kutatott, és felfigyelt a Barguzin környéki öregek elbeszéléseibe arra, hogy ott beszélnek egy titokzatos idegenről, egy titokemberről, egy Petrovicsról, egy Zanderról, különböző neveken említették őket, akinek a tulajdonságai
megdöbbentően hasonlítottak a mi Petőfi Sándorunkra, szokása és tulajdonságai, többek között verseket is írt, és akcentussal beszélt az orosz nyelven. Amikor a Lőrinc úr, ahogy ő ezt a sajtóban nyilatkozza, a Magyar Tudományos Akadémia elhozta ezeket az információkat, ezeket a dokumentumokat, hát akkor túl sok figyelmet a tudományos világunk nem fordított rá. És aztán elérkeztünk ugye 90-hez, hiszen 89-ben volt egy megállapodás a Magyar Tudományos Akadémia Petőfi Bizottságával, hogy amennyiben levéltárlag bizonyítás nyer, hogy magyar szabadságharcosokat elvittek, akkor az Akadémia Bizottsága hajlandó tovább foglalkozni a Petőfi kérdéssel. Én Zsíros Nehéz Mihály barátommal és Alexej Kivanenkóval, mint említettem, voltunk kint szibériai levéltárakba, és ott arra a megállapításra jutottunk a dokumentumok alapján, hogy igenis 1849-ben a megszálló cári csapatok vittek el magyar szabadságharcosokat. Természetesen nem csak magyar nevű embereket kell keresni, gondoljanak a 13 aradi vértanúra, talán még a fele sem volt eredetileg magyar, volt közöttük, a magyar nyelvet nem beszéltek, tessenek szíves arra gondolni, hogy a magyar forradalmi seregben a vezényleti nyelv megmaradt a német, tehát ezen hadifoglyok nevei azt tükrözik vissza, amilyen a történelmi Magyarországon a forradalmi magyar sereg katonáinak az etnikai összetétele volt. Van köztük magyar nevű, cseh nevű, lengyel nevű és sok más nevű név. Még annyiról szeretnék említést tenni, hogy Zsíros Nehéz Mihály barátunk elvégezte a kint föllelt verseknek a fordítását, elemzését, és azok közül az álmok, a véres napokról álmodom, a szomorú volt az életem, az utolsó ember, a rózsaszírmak, a szökevény, és láttam boldog embereket, megdöbbentően hasonlatosak Petőfi Sándor stílusához. Ez orosz nyelven vannak leírva, tehát nem a költő maga írta le, feltételezik, hogy egy irodalmat kedvelő kinti orosz ember vetette papírra a verseket. Hát sok mindenről lehetne még ebben a nagy témában beszélni. Mindenképpen azt meg kell említenem, hogy igazolódott Kérje Edith kolléganőnknek azon teóriája, hogy még megállapodás is született arról, és dokumentum van róla, hogy az osztrákok egy minisztertanácsi értekezleten határozatot hoztak arra, hogy kérelemmel fordulnak a cárhoz, és magyar szabadságharcosokat jó messzire vigyék el Kamcsatkába vagy Szibériába. Köszönöm szépen, hogy meghallgattok. Tekintettel arra, hogy már csak egy előadó van, tekintettel arra, hogy Kiszel István világhírű antropológus ugye nem él, és vele együtt dolgozott Varga Béla régész, egy pár mondatot mondana a megtalált Csontvárról. Köszönöm szépen. Hölgyeim, uraim, kedves kínai barátaim! Azt hiszem, kínai barátainknak az üdvözlet és a köszönet külön kijár. Régészeti szakmáról, szakmai kérdésekről én itt nem akarok beszélni. Akinek kérdése van, azt külön elvállalok mindenkit, leülünk és megbeszélhetjük. Én csak egyetlen egy kérdést teszek fel. Miért Petőfi? Hát kérem, azért Petőfi, mert már az 1800-as években Szibériában a helyi lakosok tudták, hogy a magyar költő ott van eltemetve. Azért, mert az 1930-as években is emlékeztek rá. Azért, mert 1989-ben meg tudták mutatni a sírhelyét. Azért, mert Oroszországban a Petőfi Sándor kutatási program vezetője kijelentette, idézek szó szerint, hogy ha Magyarországnak nem kell a nagyfia, akkor a távoli Bajkálon túli lakosok kitüntetéssel temetik el a letagadott hamvakat előző helyükre. Hát nem keseredik meg a szívünk Budapesten, hogy a Bajkálon túli szibériai emberek nagy tisztelettel eltemetnék Petőfi Sándort. Azért,
mert a Szibériából hazatérő hadifoglyok rendszeresen tájékoztattak Petőfiről. Azért, mert az 1800-as években interpelláció hangzott el a parlamentben Petőfi szibériai felkutatásáról. Azért, mert, és ezt a sort még hosszasan folytathatnám. Azért, mert Barguzinban a helyszíni antropológiai és igazságügyi azonosítás során a következőket állapítottuk meg 25 pontban. Nem sorolom fel mind a 25 pontot, az önök anyagában ott van leírva. Egybeesett a 7-es számú sír helye azzal, aminek helyét Petőfi Sándorainak ismerték. Az eltemetett egyén életkora 32-33 év. Megtalált személy férfi, halott életbeni termete 166 cm. A fogak nagyok, a bal felső szemfog az arc síkjából előreálló. Alsómetsző fogak kiállnak, a nyak hosszú, a vállak keskenyek, azonos méretűek azzal a ruhával, melyet Petőfi sújtásos Attilájának ismernek. A mellkerület kicsi, ugyancsak azonos méretű az előbb említett Attiláival. A karhossz azonos méretű a ruha karhosszával. A csipő szélessége megfelel a ruha méretével. Mindkét kéz arányosan fejlett. Izomtapadási felszínek a bal kéznél valamivel erősebbek. A balkezes volt Petőfi Sándor. Szomcsonton izomtapadási felszínek erősek, az arc méretei és arányai azonosak Petőfi Sándorral készített fényképpel, daguerreotípiával. Mindezek az ismérvek azonosak Petőfi Sándor élettani sajátosságaival. Azért, mert 11 embertani jelleg sorozat előfordulása a csontvázon, 1/300 millióhoz az esélye annak, hogy ugyanilyen csontvázat találjunk. Ugyanez a szám 13 jellegnél, mi a helyszínen már 25-et mondtunk, jellegnél 1/6 milliárdhoz. Tehát 1/6 milliárdhoz. A helyszíni azonosítás során 25 jelleget állapítottunk meg, amint az imént felsoroltam. De ami a leglényegesebb, de ugyanakkor egyetlen adatjelleg nincs, mely ellentmondana a barguzini 7-es számú sír csontvázának. Azért, mert a kínai azonosítási vizsgálat bebizonyította, hogy ez a csontváz Petőfi Sándor földi maradványa. Köszönöm, hogy meghallgattak. A kérdések előtt tartozom egy bemutatással, dr. Alberti Pétert, hogy mutassam be. Ő a megalakítandó alapítványnak az elnöke, és igénybe fogjuk venni az internet minden lehetőségét. Hála Istennek, hogy a fiatalok nem engedték, hogy ne tudjuk igénybe venni, csak korlátozva, és időben mindenhova eljuttattunk mindenféle fájdalmunkat, mindenféle igényünket. Még egyet kell bejelentenem, hogy úgy döntött a Petőfi Bizottság, hogy 2016. július hó 17-én, azaz az időpont, amikor egy év múlva, amikor megtaláltuk, lesz az az időpont, ami biztos pont, amikor tervezzük eltemetni Petőfi Sándort. Tehát ennyi időnk van. De így könnyű kimondani, én pontosan tudom, minek nézek elébe. Önök nélkül nem fogom tudni eltemetni. Köszönöm szépen. Szeretnék egy szót szólni, kérdezni. Csak elnézést, azt nem mondtam, hogy idő rövidsége miatt csak újságíróknak adunk kérdést, majd a végén. Köszönöm Köszönetet szépen. mondunk a Magyarok Világszövetsége nevében a Megamort Petőfi Bizottságnak, Petőfi Sándor hamvainak feltárása miatt, és bizonyítása 25 éves küzdelmükért, és köszönetet mondunk a világbajnokság nevében
ezért vagyok itt, ha már megemlítetett a sajtótájékoztató elején a Magyarok Világszövetségének. Köszönöm szépen, de gratulálok. köszönöm. Kérdéseket szeretnénk, ha föltennének, csak kimondott kérdéseket, igyekszünk rá válaszolni röviden. Köszönöm szépen. Lehet, hogy annyira kielégítő minden, annyira világos, hogy nincs kérdés? Tessék. Szeretném megkérdezni, hogy a Magyar Tudományos Akadémia miért van ezen a negatív állásponton? Nem ismeri el a Kicsit hangosabban. Igen, értettem a kérdést. Azt kérdezte, akik nem hallották volna, hogy az a kérdés, hogy a Magyar Tudományos Akadémia véleményem szerint miért van ilyen negatív állásponton a Petőfi kutatáshoz. Röviden, biztos azért, mert egy Kazán Kovácsnak jutott az az ötlet, hogy fölvállalt ezt a kérdést, csak a mentségünkre legyen szolgálva, hogy az első utam Pozsga Imre akkori államminiszterhez vezetett. Egyébként annak ellenére, hogy ő a másik rendszer államminisztere volt, köszönet neki, nagyon sokat köszönünk neki ahhoz, hogy végig tudtuk csinálni, mint államminiszter segített a kutatásba, de akkor a Tudományos Akadémia olyan állásponton volt, azt hiszem a akkori moszkvai miniszter, a Gorbacsov vagy valamelyik kérdésére, hogy nem szabad feszegetni a Petőfi kérdést, hogy elhurcoltak szabadságharcosokat, elvittek Gulágra, stb. És megegyeztek, hogy ez nem kérdés. Azon kívül sok kisdoktori, nagydoktori címet szereztek a Tudományos Akadémia tagjai, mint sajnos a mi bizottságunkból is egy személy, aki információkat és ellopta a hajtincset, és nem akarták ezt azzal a címszalat, hogy nem szabad a Nimbuszt megbolygatni, pedig én úgy gondolom, hogy a Petőfi Sándor nem szökött, őt sérülten vitték, ő nem kisebb személyiség, anyám tyúkja akkor is vers, amikor akárhogy került Szibériába, tehát lényeg az, hogy féltették az állásukat, és féltették mindazt, amit megtanítottak a diákjainkkal. Örömmel legyen mondva, hogy ma már nem az van a Petőfi Petőfivel kapcsolatban a könyvekben, hogy elesett, hanem eltűnt. Tehát már egy picit változott, kezd igazolni minket. Konkrétan nem tudjuk, hogy mi az oka. Ennyit tudok mondani. Igen? Én erre a kérdésre tudok válaszolni, mert találkoztam évekkel ezelőtt Végvári őrnaggyal, tudjátok ki az, aki egy ilyen szigorúan titkos tiszt volt, és elmondta, hogy az egész Kádár rendszerben, a Demokratában le is írtam pár évvel ezelőtt, és senki nem jelentett fel. Az egész Kádár rendszerben a Tudományos Akadémia elnöke, alelnöke és 13 osztály, összesen 15 ember úgy élt, mint Medgyessy, tehát a Tudományos Akadémia legfelsőbb dolgozói és irányítói a belüttől is kaptak fizetést, Kosár is, kettőnek dolgoztak, kaptak egy tudományos állást az akadémiától, leírtam, ne pont. Elnézést kérünk, de nem... És kaptak a belüttől is, szigorúan titkos tisztek voltak. Meg volt nekik tudva, mert a KGB megegyezett a magyar ABH-val, hogy egy titkoljon. Ezért volt az, hogy tudóshoz nem méltó az, amikor egy hatalmas értekezetet csinált a Morvai az agrószállóba. Amerikába röpültek ide 3-an. És azt mondták, hogy Lincoln elnök édesanyjánál magasabb rangban van Krúz Mária, hogy nem engedik a sontját megvizsgálni. És 3 tolmács dolgozott a legyen szíves, legyen nem jött el az akadémiától senki. A déli hírekben a kis rádiót bekapcsoltam, ebédszünet volt, megkérdezték Kosárit, hogy miért nem küld oda emberhez. Elnézést kérünk, és a Kosári azt mondta, mert nem érdekli ez a DNS módszer. Magnón van,
Nem érdekli ez a tudományos módszer, az akadémiát, mert nem ismeri. Editke, legyen szíves, hagyja abba, jó? Most nem az akadémia szóljál már neki, legyen szíves. végig ellenünk volt, irányításra, Editke, hagyja már abba. Jó, mert annyira fáj ennek egyébként annyira fáj a hölgynek, hogy akkor ugye, de most ugye nem akarunk ki a hosszú lére belemenni, ezért akarjuk, hogy egy kérdésre egy választ adunk. Várjuk akkor a kérdéseket. Igen? Én azt szeretném megkérdezni, hogyha már itt Editke felvetette, hogy tisztában van-e azzal a Morvai Bizottság, hogy Petőfi család sírját kiújította föl 2000 után. Nem tudom, hogy ezzel tisztában vannak-e. Hát ez a Dél-Budai vendéglátóipari vállalat, tehát itt én abban a tekintetben kérdem csak, hogy nem érzik-e aggályosnak azt, hogy mit találnak esetleg ott abban a sírban. Tudom, hogy tudja, hogy ki volt a vezetője. Persze, igen, tudom. Nem akarunk ezzel a kérdéssel foglalkozni, minket az érdekel, hogy az a Petőfi család síremléke. Természetesen fölveszük a kapcsolatot azzal, akik felújították, de mivel a jogszabály és a jog azt mondja, hogy mint leszármazottak döntönek fölötte. Egyébként annyit kell elmondani, hogy dr. Kiszel István volt az még fiatal ilyen antropológus, amikor felszállították a család többi tagját a sírba egyesítették, akkor ő személyesen közben járt, és pontos leírást adott nekem, hogy ki fekszik abba a sírba. Tehát pontosan tudjuk. Jó, köszönöm. Tessék. Van-e még kérdés? Van-e valami kérdésük? Nincsen. Hát kérem szépen, amennyiben nincs semmilyen kérdés, ja most a Patrubányi úr, akkor fölteheted a kérdést. Most már úgy látszik a sajtóképviselőinek nincsen több kérdése. Nyilván igazat adok önöknek abban, hogy a neheze ezután következik, és azt hiszem, hogy nem kell más tennem, mint hogy megismételjem azt, amit mondtam, hogy gratulálok a Petőfi Bizottságnak, a Megamorf Petőfi Bizottságnak, önnek személy szerint, és a bizottság minden tagjainak, Petőfi Sándor hamvainak méltó eltemetését a Magyarok Világszövetsége egy új magyar nemzetpolitika alfájának és omegájának tekint, hiszen addig ebből az állapotból a magyar nemzet, ebből az mély erkölcsi válságból, amit számot nem ad ezzel a 165 éve fennálló gondolásával, nem tud kilábalni. Úgyhogy történelmi jelentőségűnek ítéljük a mai bejelentésüket, a magunk részéről mi is gratulálunk és köszönetet mondunk minden félnek, különösképpen a kínai félnek, és kívánjuk, hogy ez a hátralevő akadályokat is beleszámítva valóban a magyar nemzet érdekében megnyugtatóan és minél hamarabb a rendelést nyerjen. Köszönjük szépen! Annyit szeretnék még így röviden mondani, hogy nem győzöm hangsúlyozni, hogy bizonyos információink vannak arról, hogy mivel kell szembenéznünk. Éppen ezért fordulok a magyar néphez, éppen ezért szeretnénk a magyar néppel közösen, még egyszer hangsúlyozom, faji, vallási és párt hovatartozás nélkül, mert Petőfi Sándor fölött áll, az ő szellemisége, szabadság, szeretete, szimbóluma fölött áll, éppen ezért bárki kapcsolódhat ehhez, ha van jó ötlete, van jó javaslata, szívesen vesszük, hisz ez egy magyar ügy. Ezt magyar embereknek nekünk kell megoldani tisztességesen, példaképen, és ehhez kérem az önök segítségét, hogy ne kelljen még 25 évet dolgozni rajta. Köszönöm szépen! Akkor én azt hiszem, akkor Péter, akkor kifelé a sajtóképviselők kapnak egy kis zacskót, benne egy könyvet és egy kis tájékoztatás még, hogy